Jó napot! Megy a munka? Jó napot, jó napot! Jó napot! Jó napot! Légy csak lassan! Na, itt az ideje, hogy megkóstolok, mit rakott el az édesanyád. Húzzal meg Jóska bátyja! A Bönici egyről való. Jó termett az össze. Na házasodhatsz, a Rozine is azt mondta, hogy két nagy árkány is hízik még az óba. Ne várjál sokáig, nehogy elfollon a zsírgyik. Na, mi van a tarisznyába? Füstöt szalonna, friss kenyér, töpörtyű, még vörös hajma. Ez kell a parasznak. Na, vágjuk. Ettől aztán ma jobban húzzak a fürüzzet. Ez a jó húsos káposzta, amit a vidáig kaptak ebédre. Attól még jobban fogna a fejsze. Bizony, jó esik az embernek ille hidegbe a melegért el. Tudom én azt. De szegény feleségem egész télen marad is. Én magam se bírok már dolgozni. Minden a szegény fiam vállán van. Jó, hogy jönne egy dolgos ki ez a házhoz. Házasítsa meg a fiátken. Ilyen is a monduvajok. Házasítani köllöne a palit. Aztán kive? Kive? Nem látta, majdnem kigyütt a szeme, úgy nézte azt a liány. Bizony, itt ez a Kati. Bár nem a leggazdagabb a faluban, de jóra való. Megböcsüli az öregüket is a háznál. Jó mondod, nem a gazdagabb fajtából való. Az nem, de hozzád való, Pali. Meggyűjti már a katonaságtól itt az ideje, hogy asszonyt hozza a beteg édesanyád mellé. Én sem monduvajok, mert azt beszélik a faluba, hogy a fővégi bognárferkúj szömöt vetött rá. De lassan vége lesz a farsangnak. Te édesapám, Kend is tudja, hogy van zöld farsang is. Akkor is lehet házasodni. Na, majd szólok az anyádnak. Dicsértessék el Jézus Krisztus! Adjon Isten jó estét! Ebből a tolból eszei vánkos. Hutka a vidáiknál 3 este posztot. Ha kell ott, staffirunknak. Hát ezt egy Na, ideig Rozi, hosszú. akkor mit mondott a vida? Nem mutatta, de láttam, hogy örül. Nem is adhatja jobb heli a leányát. Jó estét, adj Isten! Adjon Isten! Jó estét kívánok! Jó estét! Jó estét! Ahogyan látom, Kati se talál semmi küvetnyi valót a Palin. Jó van így, mert előbbre is kedvelik egymást. Az Isten is tanulja. Vargáni nagyon rossz bőrbe van, talán meg se éri a nyárt. Így van ez, megírva. Jó van az megírva. Kati még 18 évesen a maga gazdasszonya lesz. Szerencséje van. Másoknak 30 évig kell várni, hogy kezükbe kapják a főzőkalánt. Hát, sikerült neki. Okos leány, tudja a dolgát, nem kell utasítani. A Palis jámbor legény, az nem emelkezett az asszonyra. Aztán mikor lesz a kéret is? Úgy beszélik, hogy szombaton. Te ne sokat beszél, majd én elintézem. Megmondom, amit mondani kell. Megértettem, keresztapa. Kerüljenek belőled? Adjon az Isten minden jót e háznak, és a benne lakuknak. Úgy legyen, látom, ketten jöttek. Nem kérdik meg, milyen ügybe jöttünk. Majd csak elmondjátok a sürgős. Liányom, menje hozzá innya valut, még ragd meg a tüzet. Hallottok, hogy a maguk kiskertjébe egy szép virág nyillik. Az odaillene a mi legényünk alapja mellé, ha gazda is úgy engednie. Nem volna akkor azt leszakasztani? Nem, mert másképp hama elszáradhat. Nem hinném, rájön az még virágozni. 100 szónak is egy a vége.
Mondjuk azt, hogy hát mi áradba vagyunk. Édes bátyám uram, ha az Isten is egyberendülte a maga liányát, meg a mi leginyünket, aztán egymást megszeretik, ne fogják meg a mi leginyünktől. Derik, katonavisett ember, ha királnak megfeled, akkor maguknak se legyen követni valóik ellene. Egyedüli gyerek, rászáll minden vagyon. Ülnünk le, bor mellett jobban szót ért az ember. Asszony, ehessek a vendégek, süss meg pár tojás. Süt tojás kapnak. Lakodalom lesz mi nálunk. Úgy néz ki, a kalapcsikat is összegölhatták. Ez jó jel. Akkor most már rajtam kasor. Hát akkor ebben megvonák. Napoli, belőled is ember lesz nem sokára. De gyorsan süt a kentök tűzhele. Látom, a liányik meg még ügyesek. Na, ígyunk egyet. Na, ebben megvonák. Akkor választ várunk, hogy nem jöttünk-e hiába. Most már lesz jó hírünk. Isten áldására hagyjuk el ezt a hajlékot. Mindkettőnk nevébe e házban lakóknak békés jótszakát kívánjuk. Jótszakát. Mondtam a Rozina, hogy elsőre nekiadják a Katit. De legkésőbb más nem nyugatozhat, csak a Varga Pali. Örül a gyerek, mert hamarosan házasodik. Ajjajajaj, mikor engemet az én felkon kiretett, minden másképp történt. Ezek a mai fiatalok mindent másképp csinálnak. Akkor Jézus nevébe aludjunk, holnap is lesz nap. Jaj, de sok eső leesett. Isten biza, az ördög máma egész nap veri a feleségét. Talán többet nem is lesz szép idő. Lesz, mert már nem fáj a lábom. Én még egész nap nem tudtam semmit dolgozni. Én meg nagyon sokat dolgoztam. Mit dolgoztál? Egész délelőtt perecet meg kalácsot sütöttem a vargáknál. A maca akkora nagysága lett. Ja, már szegény megint marad is. De köllött, mert mennek eljegyzésre a vargák. Nézd, jönnek a kertök alatt. Biza, betartják a szokást, de föl vannak pakulva. Vindübűvaló húst, bort, perecet, még a nagy vörös kokast viszik. Naca meg akarja mutatni, hogy nálik könyökig lehet turkálni a jóba. Van is mit mutatni, burzsuk ezek. Van, de miért megy velik a tanító? Ő írja a mooring levelle. Mit mooringunak? Mit kötnek a vőlegénynek? Majd de válik. Na nézd, a burzsuknak még a nap is kisütött. Szép jó napot adjon. Jó napot, csak erre befelé. Jó napot, adjon Isten. Jó napot. Jöjjön aranyos tanító úr, ülön ide. Tessék. Naca, gyere, te ülj ide. Maguk is foglallanak helet, tessék csak. Hoztunk egy kis kóstolót. Nem küldött volna, hiszen mi is készítettünk. Fordó Térka, menjen, hozd be a pecsönyit.
Maris, te még gyere, tányérokat rakd az asztalra. Na fordul, csak gyorsan. Kedves szülők, engedelmüket kérni, hogy ezt a gyűrűt felhozhassam Kati ujjára, és ezzel elgyőzzem. Ha így akartátok, akkor az Istentű nektek minden jót kívánok. Látom, nagyon be akarod kötni ennek a Liánynak a fejét. Még a szerződést is megelőzted. Nem a papírra fölkörözt, apám, hanem amit mi egymásnak megígérünk. Jó van, jó. Az ígéret szép szó, csak nem mindig tartják, az meg nem jó. De ha már ide szépen összegyűjtünk, akkor boringullunk a mi legényünknek. Megmondtam, tanító úr, írja. Elsőszülött leányomnak, Vida Katalinnak, férhemenetelko jár a staférunk. Staférunk. 6 lepödő, törököző, ugyanannyi föszödött asztalterítő, egy dunyha, 2 vánkos, 10 zsák, egy ponyva, és minden személyes holmia, esküvői ruhája. A vőlegénynek jár egy öltöny vászonruha. Van még 2 leányunk, azokat is ki kell elégíteni. Azon fölül van egy láda. Megmondtam. Édesapám, hát hogy öngyös tehen? Már kisborgyú korábban azt mondta, hogy az enyém lesz, amikor férfe menek. Üres kezzek küld más házához. Nem becsülnek meg soha. Mondj már te is valamit, Pali. Mit mondjak? Így beszítik meg a szüleim. Majd csak lőszünk valahogy. Csak te böcsüd meg a szüleim. Annánk mi többet is, de nincsen. Ígértök a gyöngyöst, de akkor tavasszal nem lesz mit az el kell fogni szántáska. Írja, tanító úr. Ha a gyöngyösnek lesz kisborgyúja, azt Kati kapja. Hótam után még ráhagyom a tó melléki szántót és a füzesi rétet. Köttetett ezen Moringlevél 1911. március 30-án. Ha a Frigyből gyermek nem születik, és a feleség elhalna, akkor a hozomány visszaszáll Vida Ferenc házára. Na, itt írják alá. Na most, a Jézus nevébe fogjatok kezet. Készfogó megtörtént. Hát te, Pali, még valamit elfelejtöttél. Nem felejtettem el. Már tegnap este átküldtem a lehető anyusoblak a fiakubort. Most még átadom a 100 koronát. Köszönöm. Apád is átküldte a sipkát, meg a csizmát. Látod, megkapták. Na hát akkor jövő szerdán megtarthatjuk a szömremenista papnál. De most vigyok el az új párt. Van, ami van. Na, Ferku, rokkonságba kerülünk. Szegény is még félre a gazdag. Akkor, Naca, mikorra tűzhetjük ki a lakodalmat? Húsvét utánról. Akkor már pajtába is meg lehet tartani. Még Tormányi is akkor ér rá. Hát nekem ők a főgazdasszonynak. Mi is azt akartuk, hogy ő főzze ki a Katit, de kentöknál nagyobb lesz a lakodalom. Mi majd találunk mást. Ne költségösködjetek fölöslegösen. Nálatok elég lesz egy ebéd. Látom, talán jövőre megint kérők lesznek a házatoknál. Bíza, szegény az a ház, ahol 3 leány terem egymás után. Az Isten adta őket, majd csak meg lesznek. Nyáron átgyűhetnek, mi hozzánk is segíteni. Kukoricát kapálni, még aratáskor is el kell segítség.
Hány házat hítok meg? Nagy a rokonságom. Ne az én temetésömön gyűllenek össze, hanem az egyetlen fiam lakodalmán. Még az unoka testvéröket is meghíjok. Ne beszélj, Lente Naca. Meggyógyísz te, majd a mi Katin gondodat viseli. Inkább azt mondd meg, ki lögyön a vendéghíó. Te fiaid még kicsinyök. Lögyön a Jóskánk Andrissa. Ma született náluk a harmadik gyerek. Jól jön nekik a kis pénz. Én vagyok a csogorádi gulyás, én őrzem a csogorádi gulyát, nem a bolytálom, hogy 13, én meg a babámat várom a sötétbe. Jön a vendéghívó! Édesapám, gyere a kutya vicsor! Kis kutya, nagy kutya, de nem ugat hiába, de volt nékem szeretőm lent a városába. De lent van híres, csak egy kicsit város, ott lakik a babám, kivel leszek páros. Hey, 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 hey. Mit keresi mi nálunk, te vicsori? Hosszútról jöttem, regedéből jöttem, aztán eltévedtem. Na aztán van mi asszony tejet? Hogy ne lenne? A legjobb. Máma reggel főtik. Friss. Ne. Húzzál bele. Az Isten verjön meg, te vicsori! Akkor most mi a baj? Azt mondtad, hogy mennyasszony te köl. Hát a mi nálunk a mennyasszony te ille. A bor meg ille. Na. Na, csak lassan. Vagy iszunk belőle, vagy visszaadom. Ez az utca liliom, benne járni tilalom, benne járni tilalom, mert bent lakik a galambom. Lakodalom van a mi utcánkban, félhez megy a szomszéd asszony lánya. Oda talaj vagyok, oda én is, de nem megyek a százszor divatlatni. Nyitva az ajtó! Dicsértessék a Jézus Krisztus! Mindörökké. Adja Isten szerencsés jó napot! Adja. Varga Mihály követje vagyok. Annak fia Pali, Vida Ferenc leányát először jegyössé, másodszor gyűrűssé, harmadszor hitvessé teszi. Tisztelt házigazdám szólítatja magát, meg családját vasárnap délre, korán való ebédre. Egy tál leveskére, egy tál kocsonyára, koncos káposztára, egy pint borocskára, egy pár ugrós táncra, azon fölül meg majd az Isten táplál bennünket. Úgy üljenek párostul, mint a csizmám szárostul. Dicsértessék a Jézus Krisztus. Mindörökké. Láda, ajtó, csikkannyék, a kalapomba bokrita ugorgyék. Hélajtó, csikkannyék, cserpenyő, zsizzsannyék. Az asztalon zsirka lesz, a vendéghívnak az nagyon jó lesz. Dicsértessük a Jézus Krisztus. Mindörökké, amen. Elfogadjuk a meghívást. Ott leszünk ki és vellát viszünk. Az Isten nevében ülünk az asztalhoz. Asszony, hozd már azt a zsirkát.
Ehhez a mi vendéghiunk. 2 falut megjártam, 20 házat meghívtam, de még 9 hátul van. Péntökre be kell fejezni. Mert jön a lakodalom, aztán Eléggé bajos. mindenkit meg De hát azért persze meg kell hívni mindenkit. Itt a kenyér vendéghi uram. Így, tessék vendéghi uram. Meg egy kis csizmakoptatási díj. Ja, Isten fizesse meg. Na. Másik illenka csizma, na tessék. Vagy előbb egyet ígyunk. Isten éltes. Isten éltessen bennünket. 9 helyre kell még elmennem. A faluban még 9 helyre. Szóval akkor majdnem minden házat meghívnak. Dicsértessék! Mindenek inámmen. Rozi, hát mit varogatsz? Az unokám kölcsön kérte a tanítuknál a kisasszonyka fehér ruháját, hogy abba lögyön koszorús liány. Azt szegön föl. Kati őtet akarja. Biza, ők ollanyok, mintha kinyeres pajtások lennének. Mondom, még komasszonyok lesznek a végén. Én éppen azért jöttem, hogy emesillem, hogy a mi Pistinket kérettik első vőfénynek. Még a 2 gyerek összemelegülhet. Én is a megboldogult urammel a Vörös Péter lakodalmába jöttem össze. Aztán mit csinál a 2 szegény? Csak több szegényt. Akkor a szegény legény ne is házasodjik. Azt keresem magának olyan párt, ahol nem osztozkodnak. Ollambu nincs sok a mi fáránkból. Ráér még a mi Juliskánk. Nem sürgős. Nincs késve. Még 1-2 évig ráér a férhömen is se. Most a koszorús leánysággal van-e foglalva? Ha itt lesz a lakodalom. A Pali, még a Kati már szömre voltak a papna. Azt mondják, hogy vasárnap először hirdetik ki őket, azután még 2-szer. A Pistin tudta mondani, hogy a Karcsi bandáját kértik. Mondom, ahogy még volt az eljegyzés, a Varga már másik nap az avégön járt. Azt mondják, hogy a fele pénzt le is tette a bandának előlegbe. Biza, nehogy szégyen szömre muzsikaszva nélkül maradjanak. Erre is volt példa. Emléksző, mikor Totmanka jalkodálmán csak egy hegedűvet cincogtak? Volt is szégyen, de mondd, téged is hittak segíteni a szakácsniknak. Fájnak a lábomok, inkább menjen a menyem. Legalább látjuk majd, hogy hogyan kell készülni lakodalomra. Én csak tikokat segítök pucunyi. Engem is hittak szombatra pucunyi. Naca mondta, hogy a sajátjukból 20-at vágnak le, még amit mások hoznak, azokat is. Nagy lakodalomra készülnek. Biza arra. A Palit 7 szakácsni főzi el, a Katit meg csak 1. Úgy fonyom, mindahogyan a jegyzőnétűt tanultam. Így. Az egyiket így, a másikat úgy. Ne lazsálunk, még a kóbász sincs még töltve. Reggel vágták le a borgyot, most még a második disznót ölik. Mit csinálok avval a sok bürkivel, nem áll meg? Sok vendég lesz, kocsonyát főznek belőle. Hány fogás lesz? Tormáni tudja a dolgát, húslevest, tormásfőtt húst ad föl, a gérciket egészben süti meg a pecsenyit is. Lesz húsos káposzta, tejfölös paprikás, meg kásás kóbász. Meghoztak a járandóságot. Amikor a mi Magdusunk ment férhe, akkor maguk is hoztak. Ilenko mindig jöjjön a segítség. Mi már csak tudjuk. Meg karácsonykor tartjuk a második lakodalmat.
Lesz is költségötök. Az egyszeri legint is kérdezte a plébános, hogy fia, mi a házasság. Az még rávágta, hogy bizony nagy költség. Nem is mondott bolondságot. A Marton Téros tudta mondani, hogy a Tormáni itt is süt valamile far vagy marsírozottat. Fasírozottat. A király Janka küldte neki receptet Amerikából. Nem nagyon szeretem az urias ételöket, inkább a turus étes, meg a kuglió. Ne félesz itt minden, már 3 napja sütnek. Ugye én is etelek. 5, még egy, ez is. Hoztunk haza. Ennek feles marnica. Rád bízom, nekünk több nincs. Nyugodtan bízza rám, sógor. Még marad is belőle. Nehogy szégyönben maradjunk. A násznépnek elő az újtótból hordott. Hátrább, még a vizes marnicába keverte. Éjfélkor, még ma úgyse tudják, mit isznak. Csak nagyon vigyázz, nehogy a lesük bemenjenek lopni, vagy kőereszteni a bort. Ne félön, sógorom. Tudom én a dolgomat. Mit gondol? Miért mindig engem hívnak gazda embernek? Pepsi. Tessék. Már tojnak a tikok, van tojás, még szerencsére hattam több diút is. Szépen megköszönöm, nem felejtöm-e viszonyozni. Jó, viszontlátásra, Isten veri. Isten áldjon, Isten áldjon. Mai világban. Már sokat bepucutak? Ma annyi tikot fölpucoltunk, hogy ma avva is meg lehetne tartani a lakodalmat. 2 disznót öltek meg egy borgyot vágtok le. Az igaz, hogy húsvét után tartják, de ez nem lesz ehős lakodalom, mint a vasszemás házoknál. Ahol a Tormáni főz, a Karcsi bandája meg muzsikál, ott jó lakodalom van. De a mennyasszonynál csak egy ebidre futja. Az az ő gondjék. Minket azért hittak ide, hogy segítsünk. De fönnhordja az orrát, pedig náluk se volt nagyobb lakodalom, mint amillent a Katira tartanak a vidák. Kezen kis járjon, ne csak a szánk. Est előbb mennek a mennyasszony ládájáért, mint mi késszel löszünk. Holnap 10-kor még már eskünnek. Rozi, te rokkony vagy, mit kap a Kati? Azt, amivel minden tisztességes család férjhagyja a leányát. Jó házba kerül, csak becsülle meg a helit. Van a nacának annyi föszödött azt a terítője, hogy még az unokáját is föstaférungozhatja. Nem kell a murába vizet hordani. Bár csak a mi Juliskánk is ille jó helyre menne férhő. Rozinyénye, igyek egy kis pohárra, hogy jobban meglássa leszedni a tollat, nehogy az asztalról erőpüllenek a tikok. Csak keveset kössé, mert teljes pépet ettem. Aha, örzse, bözse, maga szalonnát szokott enni, azt hiszem, hogy ott a jobban lecsúszik a bor. Igyek kent is, Mári. Én is kérek ide. Persze. Jaj, de szomjas vagyok, töltsi még egy kupicáve. Majd a lakodalomba már nyénye. Most mások is innának. Te spórunak. Pedig azt mondta a Vörös Jancsi, hogy múltkor 3 akuve hoztak le a bömhicről. Máma, még ti is láttátok, hogy megint 2 hordó volt a szekérön.
Lakodalomra hoztak. Nem akarnak már éjfél előtt bor nélkül maradni. Jó munkát kívánok, asszonyok! Köszönjük. Fogy a bor. Tegnap is ittak a leginyök, máma is mennek a sifonerért, akkor is körül a bor. Hát persze. Még mit ennétik ott? Ígyunk meg mi is egy pohár bort. Egészségünkre! Jó munkára! A zsidó boltosnyi is mondta, hogy a 3 leányom közül neked van a legaranyosabb kezed. De mégse viszek sokat a parinak. Becsüld le meg, ami van. Ezt a lepödűt tedd el. Ha még hal az urad, ezt tedd a koporsójába. Édesanyám, ne beszéljen így. Előbb-utóbb az is együn. Hónaptól a magad asszonyal összük. Jóban, rosszba, az uradról, még a gyerekökről magadnak kell gondoskodni. Édesanyám, megdettek a staférünkért. Nagyszerű Adjon Isten szép jó estét! Egyöttünk azért, ami Katinak staférunkba megjár. A szobába már mindenki van készítve, csak vigyitek. Akkor jövő. Leányom, add oda Palinak a kulcsot. Gyertek, hozzátok! Csak vigyázz, szép lassan. Emeljük. Hozzájuk, nehogy leessen. Na igyatok, hogy könnyebben hozzátok a szekeret. Nem azért gyűjtjük. Ebérnünk meg akkor is, ha a staférunk tetejére felraknák a mennyasszonyt is. Az biztos. Na Isten értes. Isten értes. Jót szakát! Jót szakát! Este viszik a mennyasszony ágyát, elvesztették asszony a világot, addig asszony nem megszel az ágyra, míg megvesz a napra szólja nélámot. Addig asszony nem megszel az ágyra, de még megvesz a napra. Jaj, Kati, de kükerekötti. Jön az izgalomban, nagyon lesaványkonnik. Ne beszélj össze-vissza mindent, te ostoba leány, inkább segíts fölöltöztetni, előbb idejére a vőlegény. Majd te is megtudod. Az a leányoknál úgy van, hogy valaki a szerelemtől bögyösül. Hát Kati is így van. Na, csak hogy rád jött a ruha. Feszös, de neked jó áll. Ugye, Rozinyénje? Szép mennyasszony lesz belőle? Biza. Ezeket a disznómba hoztam. Az esküvő alatt legyen a cipődbe, hogy még jobban szeressitek egymást. Ezt is utoljára teszik a fejedre. Itt vannak már, együtt a vőlegény a mennyasszonyért. Gyorsan bújj el, Kati, a kamarába. Nem adunk mi téged olyan gyorsan. Előttem vagy a Rozinyényit küldjökkül, meg az én unokám. Hol vagy, Anuska? Gyere, gyere. Elmegyek, ha 100-szor kirúgnak. Hivatalos vagyok oda én. Elmegyek, ha 100-szor kirúgnak. Ékes gyülekezet, a vendégsereg hozzátok érkezett, tisztelettek érgyök vőlegényünk párgyát. Hozzátok ki neki!
Ennek még az anyja szoknyá mellett a hele. Jó lesz ez a mennyasszony? A miénk szöbb is, nagyobb is. Akkor hozzátok Küneki az igazit. Hát ez jó lesz. Se nem fiatal, se nem kicsiny. Ezt tartsa meg Kent magának. Kentök együdüssek. A hátán meg akkora pub van, mint a Szent Háromsági hegy. Ékös gyülekezet, tisztelt vendégsereg. Azért érkeztünk a mai vasárnap hozzátok, hogy tisztelettek érjük vőlegényünk pártját. Hozzák ki mi elénk, hadd lássuk az arcát, hadd lássuk boldognak vőlegényünket. Akkor keresítek meg a nektek valót ezen hajlikba. Jaj, de szép, gyönyörű. Ez nekem. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Eljött az esküvőre való indulás ideje, azért kérem a szülőket, adják áldásukat gyermekükre. Mindahogy a meleg madárfészekből a fiúkák is kiröpünek, ők is most ucsut intenek. Vezérül-e életüket Isten békességbe, mindannyiunk örömire. Isten veletek! Mielőtt az esküvőre indulnánk, a mennyasszonyunk is elbúcsúzik a szüleit. Édesapám, megköszönöm, hogy gondomat viseted. Az Isten füzesse meg jóságodat. Kérje rám Isten áldását. Piros rózsa borulóba, most vagyunk az indulóba. Sárga madár a víz mellett, édesanyám, Isten veled. Úgy is tudom, fáj a szíved, de azért is Isten veled. Isten vigyázzon rád! Akkor Isten híréve indulhatunk is. Madárszál a berökszére, 3 fertál 11-re. Most menünk az esküvőre. Bácsi! Kukorikó, a kis kakas hajnal akar lenni. A rabunknak a templomba Hát te miért nem menti be? Be sem önök. Január 3-án mullott el 55 éve, hogy a Jancsi meg én itt fogadtunk örök hűséget. Most már 9 éve özvegy vagyok, pedig azt mondták, hogy az oltáron az én gyertyám alig pislogott, az övei meg nagyon szépen égött. Aztán mégis én élök tovább, míg őtet is átéltem. Most benn sokan figyelik, hogyan égnek a gyertyák. Adja az Isten, hogy a 2 gyertya lángja összelobogjon, mert akkor majd nagyon szeretik egymást. Akkor még sokáig ilyenek boldog házasságban. És Szentlélek Istennek nevében én titeket férjé és feleségé nyilvánítalak. Levenduló megágassunk, vidákat, mi megfárasunk! Itt az öröm, itt a haszon, megesküdött a mennyasszony. Piros rózsa pomádi, ez a mag sziparádi! Hopp, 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 tűrűt adott máma apa! Ez az utca homakos, a mennyasszonyunk pocakos! Felesajma köserű, mennyasszonyunk gyönyörű! A
Aki mirán bábiskodnik, szamár, hát nem támaszkodik! Kárgyanék már észnek kegyű, ne csót, ne csúcsos fejű! Fehér tányér mosatlan, a büfé gondtalan! Kerül csipkisák, ötényem, verik legény a büfényön! Jaj, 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 jó! Állj! Tisztelitek meg a hajlikunkat, fogadjátok el a szerény ebidünket. Megköszönjük a szíves invitálást, örömmel fogadjuk a meghívást. Aztán kupicával lemossuk a hosszú út porát. Annyi nem olyan első. Nagyon Isten, jó napot! Jó, hát jöttünk. Nagyon szép a torta. Az új párelit összük. A második nászmal is hozott tortát? Nem, ők csak egy nagy kosár süteménnyel jöttek. De kivel süttetted a tiédet? A Bozsik Márival. Az aztán tudja. A legjobb tortasütő a Fárában. Mondta, hogy erre a lakodalomra is náló röndütek még 2 tortát. Az egyiket a göncök süttették. Azok rátartóak. Minden lakodalomba tortát visznek. A másikat még a nagyszakomasszony röndüte. Neki az egyetlen fiáért tudod, semmi se sok. Nem biza. Annyit összesüttek meg főztek, hogy nem 2 nap, hanem egy hétig lakodalmazni lehetne belőle. Legalább a visszavacsorára nem kell majd újból sütni. Gézi, gyere! A komasszonyjal vigyitek a tortát, tegyétek közepre a háziaki mellé. Jó napot kívánok! Már mindenki itt van? Már sokan megjöttek, maguk is csak menjenek be. Utána majd mennek a mennyasszonyért. Miska, szól le a Pikunak, a Vendelnek meg a Mártonnak, ekkor menni a mennyasszonyért. Pali, mehetünk. Gazduram. Menjünk. Na, menjünk. Tessék. Nehogy megigyátok, mert akkor nem hosszassátok el a mennyasszony. Varga nem viselni el ezt a szégyent. Ne féljen arra, Jóska bátyja. Kati előbb itt lesz, mint Gondunája. Ez az utca zárva van. Itt idegenek nem járhatnak. Aztán mi az ára, hogy tovább mehessünk? 2 akubor. Annyi nincs az egész faluba. Akkor nektek mennyi van? Fél pint, többit megittok. Akkor menjetek haza többért. Egyet még találtunk. Útravalónak adták. Ez elég lesz? 2 mondtam. 2 mondod. Na, itt van. Hála az Istennek, hogy nem akadikoskodtak. Jobb is. Most már vihetjük a mennyasszony. Így igaz, így igaz. De jó lesz.
Dicsértessék a Jézus Krisztus. Mindörökkén ámen. Mi járatban vannak kentek? Mit akarnak? Mi akarunk menni? Miféle emberök maguk? Utas emberök vagy. Miféle útra gyűjtek? Jézus nevibe. Micsoda úton gyűjtek? Hát a szerelem útján. Na akkor azt mondja még nekem, hogy mikor volt 3 hét egy esztendő. 1777-ben, amikor te születti. Aztán ki csinálta az első szakramentumot? Azt mi nem tudjuk. Aztán ki volt az, aki született, aztán még nem halt meg? Meg azt se tudjuk. Látjuk, semmit se tudnak, gyűjjenek csak be! Úgy hallottam idekün, hogy Isten lakozik kegyelmetekben. Isten hozott süt malac képivel. Ezen áttézd az uradat, hogy ne legyen veled rossz. Tisztelt örömszülők! Magasztos küldetésünknek eleget tettünk, és a szülői házhoz még egyszer megérkeztünk. Katalin és Pál az Isten kegyelmébű a mai napon holtomiglan, holtodiglan egymásé lettek. És hogy fáradtságunk ne essen hiába, kívánom, legyen frigyükön Isten áldása. Dicsértessék a Jézus Krisztus. Akkor az Isten nevébe indulunk a lakodalmas házba. Elvisszük ezt a virágot, hagyunk elébe másikat. Ez a mi családunk ajándéka a vőlegényes háznak. Tiedre bizony köröztütesse még. Lesz rá gondom. Laca, mosdasd meg borra a megyedet, hogy piros legyen az unokák orcája. Isten áldás. Vali, emedd meg 300 az asszonyt, hogy könnyebben legyen gyereke. 1, 2, 3. Átlépte a küszöböt. Ez nem akar parancsolni. Biza, majd meglátják. Megvan a magához való esze. Nem akarja magára haragítani az anyussát. Na, Jóska, kocincsunk egyet! Még kora van, ma éjfél körül. Dicsértessék a Jézus Krisztus. Mindörökkön ámen. Szerencsés jó estét az itt egybegyűlt vendégöknek. Tisztelt mennyegzőtársak, köszönöm a szívességet, hogy megjelentek, hogy illen szépen elsorakoztak, és a mennyegzős asztalnál nekünk helet adtak. Tisztelt vendégkoszorú, kedves örömszülők, hála az Istennek célba értünk. Varga Pál és Vida Katalin, akiknek tiszteletére összegyűltünk, erre a mennyegzőre, a mi kis templomunkba, az Anyaszentegyház törvényei szerint a mai nap fölvették a házasság szentségét. Adja az Úristen lelki üdvösségére. Mikor az Úr Jézus a földön járt, lakodalmas házhoz betalált. A vizet is borrá tette, násznépeket megvendégülte a kánai mennyegzőbe. Ígyunk az ifjú pár egészségére. Dicsértessék a Jézus Krisztus. És most adjuk meg az Úrnak, ami az Úré.
Általam jelenti a szakácsné, hogy kész a vacsora. Mielőtt az első tál ételt föladnám, nász nagy uram, kérdem háromszor. Tetszik-e a vacsora? Tetszik-e a vacsora? Tetszik-e a vacsora, nász nagy uram? Mert ha nem, akkor falu végén van egy rongyos csárda, ott van szurkos tejespép. Tessék az! Itt a forró leves, amellett adott a hús. Azért senki szíve ne legyen bús. Ez vet a többi éteknek ágyat, kívánok mindenkinek jó étvágyat. Köszönjük. Jó esik az ember gyerekinek ez a tikleves. Még jobb a főtt hús, meg a pecsinyek. Na né, 3 torta van. Illen se történik meg sokszor. Én is szívesen megkóstolnám. Abbu csak a nászok kapnak. Ögyünk, ami van. Nézd, hozzá a főtt hús, meg a tormamárkás. Borgyúhúst hoztunk ecetös tormáve, 13 évig leget az anyjáve. Tikus is van mellé rakva, azért is olyan szép tarka, hogy a vőlegénynek jól állon kezébe a... Hogy a vőlegénynek jól állon kezébe a bicska. Egyenek hát jó ápitusse, ehő jár a cigány egy tusse. Ne piszkálla, nem magának van oda készítve. Mi lesz még? Borgyúpecsenye, utána 5. a káposztás hús, meg a kásáskóbás. Utána jön a rétes, meg a bélös. De az már jóvel később. Még meg se süt. Mikor kütáncolják magukat, akkor kapják majd a káposztát. Lesz a végén kütolukása? Már meg is fő, az úgy jó, ha küfújja magát. Na, akkor most én bemönök. Meg kell indítanom a táncot. Várjon, előtte szedünk kásapénzt. Az Ilonka már kész is. Na, akkor mehetünk is. Jaj, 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 jaj. Jaj, a kezem nem fáj. Jaj, nem fáj a kezem. Jaj, a szegény kezem még kiégött. Jaj, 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 jaj. Jaj, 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 jaj. Jaj, megégött a szegény kezem. Jaj, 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 jaj. Jaj, jaj. A gazdasszonynak a forrókása kilocsant a jobb kezére. Meg is sántult szegény. Nász nagy urak, bukszát nyissanak, hogy a mérges sebök hama begyógyillanak. Jaj, de fáj a kezem. Hogyan veszek ki gyűsírt? Kenyűcsök, adakozzanak, adakozzanak. Jaj, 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 mi lesz a lusta uram? Kifőz neki mácsikot. Jaj, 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 jaj. Jaj, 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 a szegény apró magzatjain. Az anyu keze be van fáslizva. Lásom meg csupán havaj. Jaj, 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 adakozzanak, adakozzanak. Jaj, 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 jaj. Hát nincsen pénzem a zsidó orvosra, hát adakozzanak. Hát jaj, jaj, jaj. Fizet a kását, fizet meg az árát. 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 Fizet a kását, fizet meg az árát.
kis csöndöt kérünk. A vőfélyünknek feladata lenne. Engedjük elvégezni neki. A mennyasszonyunk színe változik. Lába táncba kívánkozik. Megkérök hát mindenkit. Először, másodszor, harmadszor, tessék kifáronni, csak vigan. Gondoskodnak a lelsükről? Jóska a gazdaember már kétszer hozott inja, még kalácsot is kaptam. Akkor úgy lesz, ahogy még beszítük? Úgy. Akkor menjünk. Ha lakodalom van, akkor lesz köröztülő is. Itt a gyerek. Áldja meg, plébános úr. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek Istennek nevébe. Amen. Megkövöztülek téged, te fumó. Vidáni adta a legényes házhoz a fumut, hogy előbb legyen gyerek. Adja az Isten, mert akkor nagy böcsbe tartják gazdag háznákat itt. Varga örülne legjobban a gyereknek. Neki a nagyszáver alig jött össze a pali. Nem kamai fiatalokat férteni. Tudják ezek a dolgokat. Biza, biza.
asszony azt mondta, hogy jöjjetek kontyúni. Ma annyi idő van. Vedd a minyecske ruhádat. Biza, ezen túl már csak sötéten ruhávoljákat. Na, Kati, illen se tesznek már többet a te fejedre. Na most, Fáni nyénye, varja föl neki a kontyát. Hagyd le a fejedet, hadd tegyem föl az asszonyi jegyedet. Biza, mind a nótában van. Haja, hová lettél? Talán bizony kontyom alá keverődtél. Oda bizony, oda ám, le se ereszhető már soha többé. Oda bizony, oda ám, le se ereszhető már soha többé. Na, te is közibbin kerültél. Bekötik a fejedet. Ugye, Juliska, az a vágyom minden liánynak, hogy először a koszorút, utána meg a kontyot a fejére tegyék. Menjünk még egyszer küvig annyit. Tisztelt vendégsereg, most még egyszer mindenkitől bocsánatot kérek. Küldetésömnek eleget tettem, és hogy fáradozásunk ne legyen hiába, kívánom az új házasságon, boldogságba és utódokba is legyen Isten áldása. És hogy mi többiek e dologbu küne maradjunk, nézzünk utána, hogy jut-e valami a jó borbu. Te húzd rá cigán az áldóját, hogy holnap jobb kedvemben folytasson. István visel a babám, szeret is az enged igazán. Rámás István visel a babám, szeret is az enged igazán. Rámás István, hadd szakadjon el, csak a babám sose hagyjon el. Rámás István visel a babám, szeret is az enged igazán. Rámás
Hajtsátok! Minden jónak itt a vége. A mai napon a lakodalomnak is. Majd holnap folytatjuk. Most kísérjük ágyba az ifjú párt. Elhátatjuk őket. Úgy bizony. Na most, hállatok el, mind a kany meg a kancazsú. Úgy borullatok egymásra, aztán szeresítek egymást. A zekevas még azért van, hogy az újasszonynak elsőben fia szülessen. Szakát. Most már ember meg asszony lesztök jóba rosszba. Ennyi.